Sziasztok! A mai videóban egy kifordítható polipot fogok nektek készíteni. Ez a videó egy kicsit más lesz, mint a többi, mert nem készült róla videó, hogy hogyan készül, viszont lépésről lépésre lefotóztam minden egyes részét, úgyhogy engedjétek meg, hogy most úgy mondjam el nektek ezt a szerkesztést, vagy ezt a készítést, ahogy van. Amit felhasználtam, puha zsenilia fonálból kezdtem el dolgozni, de mindenki magának kell, hogy eldöntse, hogy milyen anyagból szeretné ezt elkészíteni, lehet Catania fonálból, vagy lehet akrilfonálból. Én egy ilyen zsenilia baby fonalat használtam hozzá, ez egy 1-1,5 mm vastagságú körülbelül, és egy ehhez illő 1,5 mm horgolótűt használtam. Kezdeti kör, az a szokásos, első lépésként 6 darab rövid pálcát készítettem, majd a következő sorban minden szembe duplát, vagyis 12 darab rövid pálca készült. A harmadik sorban pedig egy rövid pálca és egy dupla készült. Ez 18 darab rövid pálcával fog befejeződni. Ezt látjátok most itt a képen, ez az első 3 sor. Ezután mentem tovább, jött a negyedik sor. A negyedik sorban 2 rövid pálca és egy dupla készült, ez 24 darab rövid pálcával fog záródni. Az ötödik sorban 3 rövid pálca, egy dupla készült, ez 30 darab rövid pálcával fog záródni. És a hatodik sorban 4 rövid pálca és egy dupla készült, ez összesen 36 darab rövid pálcát fog nekünk jelenteni. Ennyinek kell lenni, hogyha ez eltérő, akkor valamit nem jól csináltatok, szóval ezt mindenképp ellenőrizzétek le. A következő körnél egy picit már variáltam rajta, mert nagyon elkezdett hatszögesedni, ezért eltoltam a sorokat, így 2 rövid pálca, egy dupla, majd 5 rövid pálca, egy dupla, és ezt 4-szer ismételtem meg egymás után, a végén pedig 3 darab rövid pálcát készítettem. Ennek a sornak a végén 42 darab rövid pálcához kellett, hogy érjünk, és ezután a 8. sorban 42 rövid pálca készült, amit ugye nem történt semmilyen szaporítás. Majd mentem lefelé, 6 rövid pálca, egy dupla, ez volt a 9. sor, és 48 rövid pálcának kell a végére érnie. A 10-től a 19. sorig lefelé haladtam, szimpla 48 darab rövid pálcával, nem történt semmilyen szaporítás és semmi. Ezután következett a láb. A láb már egy kicsit érdekes, mert úgy készült, hogy 11 darab láncszemet emeltem fölfelé, majd visszafelé fordulva a második láncszemtől lefelé haladva rövid pálcákat készítek ebbe a láncszembe, összesen 10 darab rövid pálcát. És utána, hogyha lejutok az aljára, egy kúszószemmel, vagyis hát egy ilyen légszemmel összekötöm a kezdeti pontot és ezt a láncszemet. Ezután 6 rövid pálcával haladok arrébb, majd ismét elkészítem a következő lábat. És összesen 7 darab lábnak kell lennie. Miután ezzel meg vagyok, végéhez értem a sornak, a következő sornál ismét hozzáértem a lábhoz, megközelítettem, 9 darab rövid pálcát haladok felfelé, az utolsóba, a 10. láncszembe, vagy a 10. rövid pálcába 3 darab fél egyráhajtásos pálcát fogok készíteni, majd megfordulok, és 10 darab rövid pálcát készítek a másik oldalra. És ezt után egy fogyasztást készítek, és utána haladok előre 4 rövid pálcát, majd ismét egy fogyasztást készítek. A következő láncszemnél megint haladok felfelé, 9 darab rövid pálcát, az utolsó szembe 3 darab fél egyráhajtásos pálca, majd ismét visszafelé 9 darab rövid pálca, a lábnál fogyasztok, 4 darab rövid, ismét fogyasztás, és megyek tovább végig az összes lábon így, amíg a legvégén a zárásnál egy fogyasztással fogom befejezni a sor végét. Jön a 22. sor, itt ismét haladok felfelé, 9 darab rövid pálcát, és ott, ahol az előbb 3 volt,
Ott az első szembe duplát teszek, dupla rövidpálcát, a másodikba szimpla rövidpálcát, és a mellette lévőbe ismét a dupla rövidpálcát, majd visszafelé 9 darab rövidpálcát, és lent megint egy fogyasztás, 2 rövidpálca, egy fogyasztás. És így ismétlem a teljes sort, amíg a végéhez nem érek a 7 lábon keresztül. A 23. sorban pedig 24 rövidpálca a láb körülhorgolásánál, és ezzel fogom befejezni a polipnak az alsó részét. Ebből 2 darabot fogok készíteni, és ahogy a képen látható, egymásba helyezem őket kifordított állapotban. Majd most lépésről lépésre mutatni fogom nektek a képeken, hogy hogyan vartam össze. A lényeg az, hogy a belső szemeit kell, ugye egy fonatunk van, és a fonatnak 2 oldala van, a külső és a belső, és a 2 belső szemet kell használnunk az összevarráshoz. Az összes 7 lábon keresztül teljesbe körbevarjuk, és kihagyunk egy kicsi darabot, ahol majd vagyis be fogjuk tudni tömni a tömőanyagot. Arra nagyon vigyázzatok, hogy a lábakat mindenképp tömni kell, viszont a testét belül nem teljesen tömjük körbe, hanem egy kör alakban, ahogy látjátok, belehelyeztem, egy kör alakban fogjuk elhelyezni benne a tömőanyagot, így lesz lehetőségünk arra, hogy kifordítható állapotba kerüljön a polipnak a teste. Így láthatjátok, hogy a tömést, hogy hogyan csinálom, a lába egészen feszesre van kitömve, és ezért lesz ilyen szép az állása, amikor majd elkészül a teljes polip. A kitömés után lényegében azt gondolom, hogy a polip teljesen elkészül, annyit még, hogy a legvégén majd fejezzétek be a varrást, úgy szintén, szóval ne vágjátok el semmiképp sem a fonalat, hanem látható itt a képen, hogy mutatom, a belső szembe kell az öltést csinálni mindenképpen, és utána jön majd a tömés része. Miután ezzel megvagytok, próbáljátok ki mindenképp, hogy ki tudjátok-e normálisan fordítani oda-vissza, hogy a tömést, mert akkor még el tudjátok igazítani rendesen a tömést. A tömőanyag lehet bármilyen, lehet vatta, lehet papírzsepi, lehet poliészter, golyó, bármit tölthettek bele, ami nektek kényelmes. A lényeg, hogy arra figyeljetek, ha moshatóra szeretnétek csinálni, akkor mindenképp olyan anyagot kell használni, ami mosás után nem fog eldeformálódni, mert akkor a polip el fogja veszíteni teljesen a formáját. Ez a végállapot, egy teljes lábat hagytam ki, de természetesen lehet csak a köztes részt is, kinek hogy kényelmes, és mindjárt mutatom a következő képnél, hogy hogyan tömtem meg, mert most itt jelenleg már az összes láb elkészült, és ezután már csak a perem részt kell megtömni a polipnál, hogy fixen álljon az a testrésze, amikor kifordítjuk, mert nem elegendő csak az anyag, ami benne van, mert az kevés ahhoz, hogy stabil legyen. Ebben a fánkszerű formában fogom beletömni az anyagot a polipnak a testébe, és így fog mereven állni. Természetesen ez a mennyiség nem mindig elegendő, van, amikor még pluszba rá kell tömni, erre nagyon figyeljetek, hogy ne csak egy oldalra. Szóval, hogyha pluszba rátömtök, akkor inkább vegyétek ki ezt az anyagot, és egy vastagabb verziót rakjatok vissza, de ugyanígy, mert hogyha egy oldalon tömitek, akkor már nem lesz jó. Ezen a képen már látható, amikor benne van körkörösen, és itt fogom befejezni a varrást, úgy szintén ugyanabban a mozzanatban, hogy a belső öltésben fogjuk tudni varni. Itt már nem kifordított állapotban van, itt már normál állapotban van az öltésünk. De ha nektek kényelmesebb úgy, akkor nem kell kifordítva varni. Én azért szeretek kifordítva varni, mert sokkal szebben eltűnik a varrásunk, és sokkal látványosabb úgy a végeredmény, de kinek hogy kényelmesebb, hogyha színével szeretnétek az öltést csinálni, úgyis teljesen tökéletes lesz. Miután ezzel meg vagyunk, elkészítjük az utolsó lábat, összevarjuk még a maradék részt,
mielőtt összevarnánk a lukon, még ezt is megtömjük, hogy ez is kemény maradjon, és utána pedig tetszésszerűen felrajzoljuk az arcot, ki miért szeretne. Én megmondom őszintén, hogy az eredeti verzió szerint ugye van a szomorú, a morcos polip, és van a mosolygós polip. Na, én semmiképp sem szerettem volna rossz érzést keltő polipot készíteni, ezért én úgy készítettem el, hogy lett egy mosolygósan alvó polip és egy nyitott szemű alvó polip. Magáról a szemről nem készítettem leírást, de itt a videóban ezt is el fogom nektek mondani, mert nagyon egyszerűen készült. Az alvós része ugye nem bonyolult, egyszerűen csak berajzolunk két félholdszerű lefelé konyuló, vagyis hát lefelé álló mosolyt, a középre pedig berajzolunk egy másik mosolyt, és mint láthatjátok a képen a fekete fonalat használtam, és én a Cataniát használom ebből is, de meg szoktam felezni a fonalat, és a fonálnak az a vastagsága, amit így bőven tökéletesen elegendő, vagy pedig egy vastagabb cérnával, egy varró cérnával, az is tökéletesen elegendő, és azzal, ezt például pont egy cérnával készítettem, de alapjáraton a Catania fonalat szoktam használni, mert nekem az egy jó, erős, masszív fonál, és nem szokott elszakadni. Na szóval, és miután felrajzoltuk, egyszerűen csak kihímezzük ezzel a vonalhímzéssel, és igazából ezzel el is készül maga az arc, az egyik fele, aztán kifordítás után elkészítjük a másik felét, ami a szem. Így készül nálam az egyik hímzés. Arra vigyázzatok, hogy ne vágjátok el a cérnát, mielőtt befejeznétek, mert hogyha valahol elvágódik és véletlenül kicsúszik, akkor utána újra kell az egészet hímezni. Én ezt úgy csináltam, hogy egybe hímeztem a két szemet és a szájat, így stabilan tartotta nekem, vagy tartja a mai napig is még a varrást benne. Na, ezután meg elmondom, hogy hogyan készült a kék szem. Készítettem feketéből, ja igen, és tettem rá még egy-két fekete pöttyöt. A fekete pötty az meg egyszerű sima, beleöltöttem egyet, beleöltöttem kettőt, egy ilyen X alakba öltögettem bele, és lényegében ezek lettek a fekete pöttyök, a szeme alá pedig azt hiszem zsírkrétával rajzoltam a rózsaszín kis mosolykákat. És a fekete-kék szem az pedig úgy készült, hogy készítettem egy alapot kékből, sima, egyszerű 6 láncemből, vagy 6 rövid pálcából álló kör, és ezt kétszer ismételtem, 6 és 12, majd a fehéret azt úgy csináltam, hogy az nem 6 volt, hanem 8. 8 rövid pálca, és úgy szaporítottam, hogy kettő rövid pálca, egy szaporítás, 2 rövid pálca, egy szaporítás, és ezzel kicsit ilyen nyújtottabb lett a fehér, és ezt megismételtem még egyszer, de ott már 3 rövid pálca, egy szaporítás, 3 rövid pálca, egy szaporítás, addig, amíg el nem fogy, és ezzel lényegében el is készültem a szem alapjával. Egyszerűen egymásra helyeztem őket, és utána pedig csináltam neki szempillát, a száját, egy-két pöttyöt, és a színt, és kész is voltam vele, ennyi. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem, hogy mindenkinek tetszik, és hogy könnyen értelmezhető lesz. Én sajnálom, hogy nem készült róla rendes videó, ez most csak egy első próba, megpróbálok alá feliratot is készíteni, hogy érthető legyen. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, hogyha úgy gondolod, hogy tetszett, akkor kérlek nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, és oszd meg másokkal is, hogy máshoz is eljusson. És hogyha elkészült a darabod, nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez alapján, a videó alapján ki milyen verzióban fogja tudni elkészíteni. Hogyha úgy gondolod, hogy szeretnéd velem megosztani, akkor a YouTube csatornán, a Facebook csoportunkban meg tudod velünk osztani. Nagyon kíváncsi vagyok rá tényleg. További szép napot kívánok nektek, jó alkotást, sziasztok!